Han er jo en rigtig dygtig forsvarsspiller, men han har altså været på den korte ende af rigtig mange forsvarsspil i dag. Rammer en træer mere. Gør han. 3 point, Charlie Burgess. Vi ser altså Randers, de er lidt væk fra det koncept, vi taler om i starten, vil være godt for dem. Charlie Burgess. 3 point. Burgess, til kurven. Venstre hånd, 2 point, lige ved at overplacere den. 1 sekund på skud, og sende den her sted. Ny chance. Og 3 point. Charlie Burgess. Chris Nielsen, åben bag træeren, og den rammer han. 3. Point, Charlie Burgess, som flot holder sin position. Burgess. Thomas Thorpe tænker på de lange træer. Burgess tager den. Og dyb træer af Charlie Burgess. Smider den ikke. Og så får vi en lang bold frem. Burgess. 2 point. Meget smart af Burgess. Det er så noget vildt. Og Miskuits vinder engagement. Burgess med 3. Og 3 point i kurven endnu en gang. Charlie Burgess. Og nu kan vi se, at hvis Randers vinder den her i dag, så er der jo ikke nogen alarm, kan man sige, klokke, der går. Og så er de jo godt på vej til at etablere sig i toppen alligevel. Burgess med 2 små crossover. Og så går han lige forbi Philip Hertz og ind og laver 2 point med venstre hånd. Burgess over for Gabriel. Og så får Gabriel lige brækket banker, og så scorer Burgess hans 5. træer. Burgess. 3 point hen over Philip Hertz. Charlie Burgess. Giver dem altså nogle lange sekvenser. Det er ikke sådan en hurtig udskiftning her. 3 point, Charlie Burgess. Forspring. Bakken er tilbage igen i det her lille pres her, som så mislykkes totalt. Der er nogen, der ikke holder deres aftaler. Jeg giver ikke det op. Nu skal lidt dybere på bænken. Ny træer, Charlie Burgess. Efter en... Jeg skulle til at sige, hvis det er for langsomt tage et skud, så ville Randers kunne holde bolden. Burgess en udligning! 96. Dobbeltteamet kommer. Og ud til Burgess. 3 point, Charlie Burgess. Der var 2 point til Charlie Burgess. És jók a büntetői, 25. 7 perc elteltével már 20 pontnál járnak a miénk. Burgess ezt most nagyon szépen vitte be. Úgy tűnik megvan az utánpótlás. Praks személyében eladott labda, Raivio, Burgess végigviszi. Aztán ráemeli a triplát, és ez bemegy. Perc. Van még hátra Burgess. Az nagyon-nagyon nehéz dobás. Bedobja Burgess. Marko Spica. Egyelőre Richards elleni párharcot hozza a szerb center. Kérdés persze az, hogy a meccset kihozza majd, az sok Farkas. Burgess nem nagyon akar passzolni Farkasnak, inkább rátekeredik a labdára. Burgess aztán beviszi, és végül bedobja. 10 pontos fut. Walker nem bántják. Burgess el kell dobni, blokk. És jó! És jó! És jó! És jó! Jó! Charlie Burgess! Azt a kutyapályát! Az utolsó, legutolsó pillanatban! Bedobja Charles Burgess! És nincs hosszabbítás! Micsoda végjáték! Hát ennél kiélezettebb nem lehetett volna! Burgess! Hát úgy látszott, hozzáért egy fehérvári kéz! Csapat kellett ehhez a győzelemhez. Égis Körmend, Téli Albafehérvár 90-88, -16-ról jött vissza a Körmend.
34-50 volt a 21. percben. Csodálatos nagy meccs, és egy fantasztikus körmendi győzelem. Hát már én azt megmondom őszintén, vártam a hosszabbítást, és abban bíztam, igaz, van két narancssárgával színesített játékos a körmendi oldalon is. Ez azt jelenti, hogy 4 faltja volt Ryan Richardsnak és Ferenc Csabának, de rosszabbul állt a vendégcsapat ebben a tekintetben. És nem volt szükség arra, hogy számolgassunk. Egy fantasztikus végjáték, egy nagyon nagy mérkőzés, nagy csata. És egy újabb körmendi győzelem, 90-88. Kedves nézőink, valamennyi munkatársam nevében köszönöm a figyelmüket. Találkozunk egy hét múlva, ismét hazai pályán játszik a Körmend. Viszontlátásra, viszonthallásra!